akkor lehetőség volt Dél-Afrikára és Új-Zélandra. És egy napon 2 levelet kaptam. Az egyik levél azt mondta, hogy mehetek Új-Zélandba, a másik meg mehetek Dél-Afrikába. De mivel itt ez sokkal színesebb ország, és feketék, meg zene, meg mit tudom, azt úgy határoztam el, hogy ide jövök, és akkor kaptam én is egy ilyen hajójegyet, ez egy gyönyörű fehér hajó volt, amivel ide jöttem, az is körülbelül 10 napig tartott. Hát én tengeri beteg voltam majdnem minden nap. Beadtam a kérvényt, hogy én akarok immigrálni. Dél-afrikai küldte, 1 héten belül küldött nekem egy hajójegyet a Windsor Castle hajóra, hogyha akarsz jönni Dél-Afrikába, itt van a jegy, szálljál be a hajóba ebbe az időbe, és akkor Dél-Afrika itt vagyok. Találkoztam pár dél-afrikai lányokkal, akik innen való szép lányok voltak. Olyan jól éreztem magamon a hajón 10 napig, és jól megbarátkoztam olyan sok emberrel. Az egyedüli hely, amelyik látatlanba adott is szerződést később. Lett volna még Venezuela, és egy másik hely, azt hiszem. De ezek mind csak úgy adták volna, hogy bevándorlást rendben van, de állás nem, csak ott. Akkor fejeztem be a tanulmányaimat, és ezek a chemical engineer, a vegyi gépészeknek ilyen szaklapja minden hónapban jön ki, és a hátul állások. Hát szóval volt állás Peruba, Kanadába, Ausztráliába, Dél-Afrika, de is fogadtam a perui állást, de aztán közben ott volt egy ember Dél-Afrikából, Angliába, aki eljött interjúolni, beszélt velem, és mondta, hogy hát 6 hónap egy gyárrészleget szerelnek be, és kell egy ilyen asszisztens. Mondom, jó, hát 6 hónap alatt megnézem Afrikát, az pont elég lesz ahhoz, és akkor elmegyek Perúba, és mondtam a perújának, hogy jövök 6 hónap múlva, addig nekem le kell szolgálnom ezt az időt, és elmentem Dél-Afrikába. Hát persze 6 hónap Dél-Afrikába az semmi. Még a járdák is aranyból vannak. Ez volt egy nagy szó nekünk. Aranybánya, tengerpart, fakváros. És Ausztriában rengeteg olyan dokumentari filmeket láttunk, hogy mi van Ausztráliában, mi van Dél-Afrikában. És Dél-Afrika egy olyan kedvező hely volt nekünk. Persze aztán, mikor leszerződtünk, akkor az volt a helyzet, hogy menjünk tengerpartra. Hát akkor voltam 25 éves, egyedül az egyik évfolyamtársammal jöttem, és akkor elmentünk Bécsben, és a bátyám 56-os volt, én Dél-Afrikában élt, és akkor 50 és 60-ban gyorsan elintézte az engedélyt, és 1966-ban érkeztem Dél-Afrikába. Édesapám már meghalt, és édesanyám tudta, de nekem Bécsből hát levelet kellett írnom neki, hogy hát kedves édesanyám, ne haragudj, nem búcsúztam el tőled, mert tudtam, hogyha ezt neked megmondom, akkor de nem engedtél volna ki. Tehát tudta az édesanyám, hogy én kijövök, csak ezt a levelet meg kellett írnom. Nem tudom, valamelyik rokon mondta nekem, hogy ez jó. Egy ilyen amerikai csapatszállító, 4 motoros, maximális sebesség volt, azt hiszem 400 km/óránként. Elindultunk a földközi tengeren átrepülve, az első leszálló Tripoli volt, ott megvendégeltek minket, az rendkívül érdekes, bevittek egy hotelba, és életünkben először láttunk, valami ott van a tányérba, úgy néz ki, mint ilyen kis, mint hogyha ilyen megszárított valami lenne. Hát ez volt a cornflake. Na most mindenki látta, hogy ott van, és mellette adtak egy pohár tejet. És akkor senki sem tudta, hogy mit kell ezzel csinálni. És ezt a magyarok elnevezték tejlevesnek. Azt így mindenki így félretolta, és a többi az már ehető volt, az természetes. Na most Tripoliból tovább indultunk, a következő állomás Kánó volt, az Nigériában van egy város. Ott az volt az érdekesség, hogy ilyen gyíkok futkároztak ottan a kifutópályán. Ott kaptunk valamilyen hűsítő italt,
Utána újra felszálltunk, és a következő volt Leopoldville, az a mostani Kinshasa. Ez volt a belga Kongó, akkori belga Kongó. Na, az nagyon szép volt, ott egy magyar család fogadott minket, ott volt több magyar család, azok kijöttek, fogadtak minket, és olyan kellemetlen volt, mert elvittek egy nagyon előkelő hotelbe. Most képzeljétek el, izzadtan, fáradtan, rosszul öltözve, leültettek minket egy olyan hotelba, ahol mind kiöltözve jöttek be az emberek vacsorázni és minden. Rendkívül kellemetlen volt. Utána ott minden családonként szétosztottak minket, és ott hallottuk először, hogy ugye ez a faj megkülönböztetés Dél-Afrikában, és még azt mondta mindenki, hogy na most nézzétek, micsoda tökéletes összhangban és megértésben élünk mi itt a feketékkel, de ha majd ti odaértek Dél-Afrikába, egy teljesen más szisztéma van. Hát azt se tudtuk, hogy miről beszélnek. És megérkeztünk végül Johannesburgba. Most képzeljétek el, hogy az az út, ami ma tart 10 órát, vagy 36 órát repültünk. 36 órát leszállás, fölszállás, tankolás, megint leszállás. Egy olyan csoport, ahol az életben még senki nem repült. Tehát ott kivétel nélkül minden ember rosszul volt. A gyerekektől kezdve a felnőttekig. Bíztattuk egymást, jaj, hát most már nem tart olyan sokáig, mindjárt ott leszünk. Hát mindjárt az volt még egy másik 10 óra. Na most így megérkeztünk Johannesburgba, ahol megint egy magyar csoport várt minket. Mint például a Mihály doktor a feleségével, akkor volt egy másik 2 doktor, doktor Récsei, doktor Horváth. Ezek mind a gyerekek ültek a nyakukba, és piros-fehér-zöld zászlót lenget. Hát ez egy olyan megható érzés volt, amikor az ember tényleg egy ilyen apátlan, anyátlan hangulatban megérkezik, hát mi sem jelent többet, mint egy ilyen fogadtatás.